Az első számú idézet az úgy hangzik, hogy mi édes örömmel hallom tőle ezt a hírt, leányod így hát él az istenek között. A Kalucsni címet viseli a legújabb darab, amit itt a Móri Zsigmond Színházban rendezel. Miről szól maga a történet? Ez egy 80-as években játszódó, 80-as évek második felében játszódik Romániában, a Ceausescu korszakban. Anakinek ez még mond valamit, egy éppen kitelepülés előtt álló magyar családban, vagy Vásárhelyen, vagy Kolozsváron, tehát nincs meghatározva a hely. És ez gyakorlatilag egy család története, az ő küzdelmük egymással, ezzel a levegőtlen diktatúrával, a szabadság lehetőségeivel. A maga módján egy ideig nagyon vicces. Ugye Dragomán György, ő Marosvásárhelyen született, és aki ismeri, az onnan ismereti, hogy a Fehér Király című regénye az egyik leghíresebb magyar regény a 21. század elejéről, hogyha fogalmazhatok így. Nem is tudom, hány nyelvre fordították le. És ez pedig van több drámája is, de ez az egyik legjobb. Eddig nem mutatták be Magyarországon, csak a főiskolán, valamint Kolozsváron volt az ős bemutatója. És nagyon érdekes ez, hogy egyrészt szól a kommunizmusról, erről a füllet vagy folytott világról, ami egy diktatúra világa, amiből menekülne az ember. Meg hát egy, mondom, ennek a családnak a sztoria, szerető van benne, minden van benne, tehát hogy kitör a botrány, és pillanatokon belül kiderül, hogy nincs meg a nagymama temetési pénze, kellett valami másra, tehát nem szeretnék spoilerezni, de hogy egy ideig nagyon nagyokat lehet rajta röhögni szerintem, én olvasva nagyon nagyokat röhögtem rajta, és remélem, hogy majd az előadásban is, de egyszer csak úgy ránk fagy a mosoly majd, mert ez végül is egy Ifigénia átirat a maga módján, tehát a Euripidész Ifigénia Aulisban című drámájának az átirata, ahol áldozatot kell hozni azért, hogy a görögök elindulhassanak Trója felé. Itt is áldozatot kell hozni azért, hogy elindulhassanak a nagy világba új életet kezdeni. Ezt nem akarom elárulni, hogy mi az áldozat, de hogy nem kicsi, az biztos, és hát elég szomorú sztori végül is. Ugye mondtad, hogy egy darabig nevetni lehet rajta, aztán szomorú lesz, mégis hiteles, mert a valóságot mutatja be valamilyen szinten. Átfogóan milyen műfajt lehetne ennek mondani? Nem tudom, hát nagyon nehéz. Én nagyon szeretem azokat a színdarabokat, vagy színműveket, amik nem egyértelműen valamik. Tehát ahogy az élet is tragikomikus. Tehát ha elmondom azt, hogy ma reggel én hogy indultam el, akkor annak van egy vicces változat. Tehát ugyanaz a sztori, ugyanazt látod, csak más szöveget mondok alá, és az egyik oldalról sírni fogsz a röhögéstől, a másik oldalt meg azt fogod mondani, hogy Jézuskám, csórikám, szegénykém. Tehát, hogy az élet tele van olyan tragikomikus vetülettel, ami, tehát hogy nem egyértelmű az életünk, és én szeretem ezeket a kétfenekű vagy duplafenekű helyzeteket. Ugye az a felállás van, hogy Gyuri valószínűleg szerkesztő vagy főszerkesztő egy irodalmi lapnál, vagy egy olyan lapnál, tehát mit tudom én, most mondok egy ilyet, hogy az egyik legismertebb jelen pillanatban erdélyi irodalmi lap, ami olyan volt, mint a Holmi, vagy olyan, mint a Holmi, az a Látó, ahol a Kovács András Ferenc a főszerkesztő, de van a versnek külön szerkesztője, vagy főszerkesztője a prózának egy másik. Tehát akik, hogy mondjam, tehát mind Magyarországon is ismert, elismert irodalmárok, akik ezzel foglalkoznak amúgy, tehát hogy, tehát, és nyilván írnak is mellesleg, miközben csinálják a lapot. Szerinted mennyire fogékony a közönség az ilyen típusú darabokra? Hát figyelj, én a nyíregyházi közönséget elsősorban a Vidor Fesztiválról ismerem, ahol nem kizárólag és nem csak nagyon-nagyon-nagyon vicces darabokkal voltunk jelen, és azt tudom mondani, hogy az egyik legfogékonyabb közönség az országban. Tehát olyan finomságokon és olyan tehát olyasmiket érzékelnek, amit nem akarok, hogy mondjam, tehát hogy az ember nem akar se fellengzős lenni, se nagyképű, de nagyon sokszor értük meg azt, hogy mondjuk egy Budapesten játszott előadásban, amit Budapesten nagyon sokat rögnek, vidéken itt-ott nem nagyon, vagy kevésbé. Ez Nyíregyházára nem igaz. Tehát, hogy Nyíregy iszonyú jó közönség van. Anélkül, hogy meg szeretnék bármelyik más vidéki várost sérteni, de akkor is kiemelkedő.
és ez nyilván azért is van, tehát hogy van ennek a színháznak múltja, van egy hagyománya, és van egy rendszeresen színházba járó közönsége, amely közönség nyilván legalább annyira szeret szórakozni, mint amennyire elgondolkodni dolgokon, de mondom, kivételes közönség, az biztos. Egy darab sikerét mindig nagyban meghatározza a szereposztás. Erről mit lehet tudni? Hát a szereposztás szerintem a lehető legoptimálisabb. Tehát van köztük olyan kolléga, akivel már nagyon régen de dolgoztam, tehát voltunk ugyanannak a színháznak a tagjai, mint a Szabó Márti, sőt álltunk egy színpadon, voltunk partnerek is, tehát nagyon várom vele a találkozást. Amúgy meg, akiket nem ismerek, azokat meg nagyon kíváncsian. Tehát nagyon kíváncsi vagyok rájuk, és hát alig várom. De most már pillanatokon belül kezdünk, remegő orcimpákkal várom az olvasót.